Szia! Ennek a szobromnak álmodó a neve. Az én világomban azt az entitást jeleníti meg, aki a dualitást álmodja. A dualitást, ami lehetőséget ad a beleszületőnek, hogy a végletek világában megtalálja önmagában az arany középutat. Két arca hasonló, mégis különböző principiumokat képvisel. A nőit és a férfit. A befogadót és a kiáradót. A csendet és a hangot. Az álmot és az ébrenlétet. Mindkettő szeme csukó van. Mintha azt sugallnák, hogy a valóság mélyebb rétegei nem a külső látásban, hanem a belső szemmel tapasztalhatóak meg. A szél ereje mozgatja, mintha maga a láthatatlan világ lehelne belé mozgást. Ez a szobor egyszerre mutatja meg a kettősséget és az egység lehetőségét. A két principium nem egymás ellen, hanem egymást kiegészítve, finom feszültségben létezik. Ahogy a szél mozdítja, úgy kell életre a dualitás tánca. Egyszerre különálló és egyazon erő által mozgatott. Az álmodó arra emlékeztet, hogy a világ minden látszólagos ellentéte mögött fény és árnyék, rend és káosz, élet és halál, egy mélyebb harmónia rejlik. Egy láthatatlan erő, amely összekapcsolja az ellentétek pólusait, és új valóságot teremt a köztük feszülő térben. Minden részén hosszú heteket munkálkodtam. Az a szokásom, hogy a teljes folyamatot dokumentálom, fényképekkel és jegyzetekkel. Így derült ki a végén, hogy összesen 1579 órát dolgoztam rajta. Nagyjából úgy 9 hónapot. A mű megalkotása azonban több volt, mint kézműves munka. Inkább egy izgalmas belső utazás. Egy 9 hónapig tartó metamorfózis. A szobor születése egyszerre zárt le az életemben egy korszakot, és nyitott meg egy újat. Hidat képezve bennem a láthatatlan világ és a fizikai valóság között. Ez a mű nem pusztán egy kinetikus szobor. Ez egy kód, egy időtlen üzenet a teremtésről. Energiája jóval túlmutat az anyagon. Aki találkozik vele, nem csupán látja, érzi is mindazt, amit hordoz. Az álom és az ébrenlét határáról is szól, arról a titokzatosról, ahol minden lehetségessé válik. Ez a szobor most keresi a gazdáját, a végső helyet, új otthonába költözik.